Ez itt a Turol U2 elektromos rásegítéses bicaj, ami az egyik legolcsóbb elektromos mountain bike a piacon. Igaz, egy alaptermékről van szó, viszont annak elég jó. 250 wattos motorja van, ami 3 szinten állítható elektromos rásegítéssel, akár 150 km ígért hatótáv, hidraulikus tárcsás fék, egy teljesen korrekt külsővel. Árazását tekintve 300 000 alatti bicajról beszélünk, de akció és kupon is van mindig, és ennyi pénzért ez egy igencsak korrekt belépő az elektromos bicajok világába. Érdekel? Mutatom, hogy milyen, kezdjünk! Ha megvásárolod a bicajt, ebben a hatalmas dobozban kapod meg, és elég jól 85%-ban össze van szerelve, kevés műszaki érzékkel is könnyen összeszerelhető, és a szereléshez pedig minden benne van a dobozban, mind a kézikönyv, mind a szerszámok. Gyakorlatilag csak a kormány és az első kerék, valamint a pedálok azok, amik valójában összeszerelendők, illetve a lámpát és a sárhányót kell még felcsavarozni, meg rátenni az ülést. Van hozzá kézikönyv, ami fotókkal végigvezet, és tényleg nem vészes, megvan minden, csak fel kell töltened teljesen, és a gumikat érdemes beállítani 3,8 vagy 4 bár közé, és már is menetkész a bicaj. Hogyha összeraktad, akkor így fog kinézni, teljesen átlagos design, hagyományos mountain bike forma, nincsen rajta semmi csicsa. Fekete a színe, fehér márkajelzésekkel, és ennyi, pont úgy néz ki, mint bármilyen alap mountain bike. A súlya 26,4 kg, szóval a könnyebb versenyzők közé sorolható. Nos, nézzük is meg közelebbről. Kezdjük a kormánnyal. A bal oldalon van egy kezelőpanel, ami tök alapfunkciókkal bír, van rajta egy bekapcsoló gomb, egy kék gomb, ezzel a világítás kapcsolható, a mellette levő 4 LED az aksi töltöttségét mutatja. A módválasztó gombbal pedig az elektromos rásegítést tudjuk kapcsolni, 3 szint van, 12, 18 és 25 km/óráig működő rásegítéssel. Ha pedig nyomba tartjuk, akkor a sétamód aktiválható, ilyenkor 6 km/órával gurul mellettünk. Nyilván, hogyha egy dombra tolnánk fel, akkor ez segítség. A jobb oldalon van egy sima csengőnk, illetve egy sima no-váltónk, ez 7 sebességes. A markolat gumírozott, jó a fogása, és nem forog, nem csúszik el, stabilan ott van a helyén. Ami inkább lényeges, sőt kifejezetten lényeges, és nagyon jó, azok a fékkarok, a fékek. Attól függetlenül, hogy belépő árkategóriában vagyunk, hidraulikus fékeket kapunk, ami sokkal jobban adagolható, mint a mechanikus, könnyen üzemeltethető, és még kis ujjal is simán behúzható, és egészen jó a fékhatás is, szóval ez így elég jó. A kábelek szépen el vannak rendezve ebben a kábelvezetőben, cipzárral kinyitható, hogyha valamiért szükség lenne rá. Elől van még egy teleszkópos felfüggesztésünk is, ami 80 mm-es úttal rendelkezik, és egyébként tényleg csillapít is, relatíve puhára van beállítva. Fékezésnél is érezhető, egy kicsit előre billen a bicaj, szóval nem csak papíron van lengés csillapítás. A kerekek 29 colos méretűek, a gumiknak ilyen enyhe terepgumi mintázatuk van, szóval ez is ilyen tipikus mountain bike kialakítás. Elől van még egy fényszóró, aminek elég jó fényereje van, szép a vetítési képe, a szemből jövőket azokat nem fogja elvakítani, van is egyébként német utakra való tanúsítványa, én tekertem vele este is, senki sem reklamált, én pedig jól láttam vele. Ami nekem hiányzik előről, az egy első sárvédő, az esős időben hiányozni fog. Hátul viszont van sárvédő, cserébe nincsen hátsó lámpa, csak prizma. Hátul lengéscsillapítás sincs, azt csak az első villás teleszkóp fogja szolgáltatni. A hátsó kerékagyban van a motor integrálva, ez 250 wattos teljesítménnyel dolgozik, így minden EU-s szabályozásnak megfelel, nem kell jogosítvány, nem kell biztosítás. Hátul van még a letámasztó is, ami elég masszív és csillapított, eléggé strapabírónak tűnik. A váz alsó részén van még az aksi, ami 15 amperórás, 48 voltos rendszer. Ez kulccsal leszedhető, így a bicajt nem kell bevinned a lakásba, hogyha tölteni szeretnéd, elég csak az akucsomagot. A teljesen lemerült aksi töltése 7,5 órát vesz igénybe, és a gép elméleti max hatótávja 150 km, de nyilván ez csak tökéletesen ideális körülmények között 50 kilós emberkével jöhet létre. Amiről viszont még nem beszéltem, az az ülés, és az egészen jó, elég jó párnázottsága van, és nem is túl keskeny, alapvetően tényleg egészen kényelmes, nyilván nem egy luxus ülés, de én rosszabbra számítottam.
A magassága viszont jó nagy tartományban állítható ezzel a gyors lezáró mechanizmussal. Amúgy, hogyha megnézzük a bicaj részleteit, a hegesztéseket, az illesztéseket, a festés minőségét, nem tudok belekötni, az árkategória ellenére nagyon is korrektül össze van rakva, úgy néz ki, hogy a Turolnál tudnak bicajt készíteni. Tényleg, összeszerelés terén hibátlan. Vízállóságát tekintve IPX5 szabványa van, azaz valamelyest bírják a vizet az elektromos komponensek, szóval enyhe esőben vagy vizes úton nem lesz vele baj, de felhőszakadásban azért kerülni kell a használatát. Most bevágok még egy vágóképet is a gép pontos méreteiről, illetve az is látható, hogy mekkora embereknek javasolja a Turol az U2-t, 165 és 200 cm közötti magasság esetén ideális ez a bicaj. Szóval ezt kapjuk kicsit kevesebb, mint 300 000 forintért a Turol U2 személyében. Na de a lényeg, hogy milyen is vele menni, nem? Nézzük meg! A teszt alatt beletekertem 100 km-t, szóval azért próbálgattam, és ennek a nagy részét városban és aszfalton tettem meg, de mivel mountain bike, azért mentem vele murvás és földúton is. Benyomod a bekapcsoló gombot, elkezdett tekerni, pedálszenzoros, szóval egy kis tekerés, körülbelül 1 másodperc után már érzi is, hogy mennél, és akkor bekapcsol a rásegítés függően a beállított módtól. Városban, betonon, aszfalton tényleg nem igazán tudok mit mondani róla, kerékpár, jól irányítható, és hát igen, olyan, mint egy mountain bike. Az első futómű egész jól csillapítja a kisebb úthibákat, de hogyha valami nagyobb dologba mennénk, akkor azért érdemes felállni egy picit, mert ugye hátul nem kapunk semmilyen csillapítást, és azért az ülés olyankor már kemény tud lenni. Én 5-10 kilométeres távokat mentem vele városban, vagy települések között bicikliúton, és tényleg kellemes volt, jó élmény, és nem tudok róla rosszat mondani. Stabil, kényelmes és jó érzés a kis rásegítés, hát így lehet vele haladni. Bár ez nem kifejezetten városba való bicaj, ugye, mountain bike, szóval megnéztem egy pump pályán is, meg levittem az aszfaltról is, tette a dolgát, teljesen jó volt. Ennyi pénzért nekem meglepően jónak tűnik. A motor ereje amúgy még pont elég ahhoz, hogy egyes sebességben 20%-os emelkedőn azért igaz elég nagy izomerővel, de fel lehet tekerni, szóval hogyha ilyen dimbes-dombos terepen élsz, azért fit vagy, akkor ez a 250 wattos megoldás ez még éppen elég. A váltót említettem, plusz és mínusz gombokkal lehet váltani, az esetek 95%-ában simán megvan, a 7-est olyan 10-ből egyszer nem veszi be, de alapvetően remekül működik. Oké, hogy olcsó bicaj, de mégiscsak Shimano azért. A fékek, ahogy a specifikációnál is mondtam, hidraulikus tárcsafékek, amikkel én nagyon meg vagyok elégedve. Az adagolás nagyon egyszerű, nagyon finoman és minimális erővel jár, és a fékhatás is egész jó. A 20%-os lejtőn utána lefele is mentem, hát egy 50-re tuti, hogy felgyorsultam, és bőven volt fékhatás onnan is nyilván. Vannak ennél komolyabb fékek, de ezzel sem volt soha olyan érzésem, hogy nem fogok tudni megállni. A hidraulikus fékek fényévekkel jobbak, mint bármilyen bovtenes megoldás, az U1-hez képest ez nagy különbség. Az elektromos rásegítés hatótávja terén a gyár 150 km-t ad meg, de ez úgy néz ki, hogy 50 kilós ember konstans 15 km/h megy vele egyenes úton. Én 85 kg vagyok, és volt szél, terep, város, minden. Általában 25 km/h mentem, és ilyen körülmények között egy olyan 60-70 km hatótáv reális, de szerintem ez teljesen korrekt, és a töltése pedig nyilván pofon egyszerű. Szóval ez volt a Turul U2 elektromos bicaj, a gyártó oldalán 730 euróért, a Geekbuyingen 760 dolcsis áron kínálják éppen a videó felvételekor, de van kuponom is hozzá. A Renato U2 kuponkóddal kedvezményt is kaptok, mind a Turul, mind pedig a Geekbuying oldalán. Ez egy tök szuper belépő szintű elektromos mountain bike, és ajánlom bárkinek, aki elektromos rásegítéses bicajt keres 300 000 forint alatt, aki mondjuk dimbes-dombos területen él, vagy akár futároknak is a napi munkát megkönnyítendő. Teljesen jól használható, tényleg kényelmesen vezethető, relatíve nagy hatótávval rendelkezik, és kifejezetten jó biztonságos fékek vannak rajta. A tartóssága Turol esetében vélhetően rendben van, már csak a hegesztések és az összeszerelés minősége is nagyon biztató, meg az EU-ban multik is árulják,
és például a gyártó oldalán egyébként 3 év garit adnak a vázra, a motorra és a töltőre 1 évet, az aksira pedig 6 hónapot. Egyébként a gyártó oldalán árulnak mindenféle kiegészítő alkatrészeket is, mobiltartót, lámpát, zárat, de akár töltőt, vagy még ami fontosabb, pótaksit is, hogyha esetleg az meghibásodna, vagy elhasználódna. Ja, és van RGB-s fény is a kerekekre, hogyha esetleg ilyen érdekelne titeket. Na szóval, hogyha megnézzük az elektromos mountain bike kínálatot a Google-ben, ez a gép az egyik legolcsóbb, kvázi csak az elődje, az U1-es az, ami észrevehetően olcsóbb ennél a körülbelül 200 000-es árával, de ez az U2, ez nagyobb aksit, hidraulikus fékeket kapott, amivel érezhetően jobb bringa lett, és szerintem megéri ezt a felárat. Én tényleg csak 2 dolgot hiányolok, egy első sárvédőt, illetve egy hátsó lámpát, ezeket leszámítva szinte tökéletes arra, amire kitalálták. Meg esetleg rakhattak volna rá egy kijelzőt a sebesség kijelzésére, de egyébként ezek mind nagyon könnyen orvosolhatók. Ti mit gondoltok róla? Vennétek ilyet? Beszéljük meg a komment szekcióban. Hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekelnek hasonló kütyütesztek. Köszönöm szépen a megtekintést, viszlát a következő videóban. Sziasztok!